Akkor értem. Jaj, ne! Meg kell találnunk, mielőtt belenéz a holdba, és átalakul rettenetes szörnyé! Abby! Hova mentél? Gyerekek, bújjatok az ernyő alá! Ott van Abby! Már látom! Abby, ne! Jaj, ne! A kék hold megbabonázta! Nem, minimálisan se. Ó, mit jelent ez? A legenda butaság! Ezt a buktát nincs egy rémmesém, amit elmondhatnék. Hidd el, Abby, maga a gondolat, hogy a kékhold elkapott, sokkal félelmetesebb volt az összes rémmesénél. Tényleg? Kirázott a hideg! Rémálom volna egy szörny kis tesó. Beleőszültem. Ja, várjunk. Ó, köszi, srácok. Jól van, gyerekek, menjünk be. Mi a... Nekem 8. Képzeljétek, srácok, mégis igaz a legenda! Valóra váltak a rémálmok! Ez nem